Okay, it's not on yet. She cut up one large onion. I'm not writing anything down. Okay, how many potatoes are being peeled? Ugye magyarul mondjam, vagy Akkor magyarul mondjad, I don't care. Hát, nem tudom ezt ettől még többet kell. Okay, how many? 10. Okay, 10 potatoes. Peel. Big ones or small? Medium A what? mediumban. Medium potatoes, 10. Alright, there is more than 10 potatoes, but because they're small. Igen? Most megint úgy csinálom, mint hogy a ketté vágnám. Okay, Viszket az orrom. that's okay. Ez is benne van, Eszter, come on. Fújj, Okay, Eszter. come on. Most így, oké, látod, ez jó, hogy mutatod nekem. Most a ronda kezemet ne. Állj, hagyjál már békén. Oké, most megint csináld. Így. Utána hosszúkáson. Ez hamar meg fog puhulni, mert öreg krumpli. Ez jó. Amelyik öreg krumpli, az hamarabb megpuhul. Valamit még akarsz mondani? Nem, mert már csak a ronda kezemet is mutogatod. Okay, it's sitting in cold water. Olive oil, Csak szemre csinálom, hogy el. of course. Okay, about how much? Várjál, nem láttam, mert várjál, it has to focus. Is it a quarter? Quarter cup. Quarter cup. Well, that's not a quarter cup. Nem baj. Okay, a little bit less than a quarter cup. Okay, it's not on yet. Oh my God, I don't care. Most fel fogod tenni? igen, ide. A belsőre. Okay. Mert a gyerekek nem szeretem. Először Okay, 6. inkább így, Szebb. hogy felizéljen, tudod. Okay. Most csinálsz valami mást? Okay. Előkészítem a... Van kell a vízszín? Yes. Meg is van a rába? Yes. Itt lesz. It's A fejed nem lehet tenni? okay. Do you want me to get it? Hát ez nem. Okay. Caraway seed. Paprikátok nincsen? Yeah. Okay, most megyen. Okay, paprika, caraway seed. Belteszed, vagy még nem? Még nem. Kicsit meg kell fonyadni neki, úgy, tudod, igen, kicsit. Nem is olyan üveges. picsire vágtad, mi? Nem akarom olyan kicsire vágni, ezt nem szoktam segelni, tudod, No. mert ez nem. Ezt nem. És most hagyod, right? Ja, hagyom még egy kicsit. Okay, Nézed. okay, most, okay. Okay, so it's turning golden brown. Igen. 4. This is for the retarded people who can't cook. Caraway seed. About how many? Or just watch. Okay. We'll just watch. No, you just do it. Okay, which side are you doing it from? Okay, the 3. Okay.
Ez nem volt olyan sok. Nem teszek el Okay. Az még körülbelül 1 tablespoon, hey? Or no, 1 teaspoon. 1 teaspoon. That was about a Nem teaspoon. tettem rá izét. Okay. Oh, it's still in water. Ja. Okay. Okay, that's a paprika. Okay, which side are you doing it from? From the open side? Oh, that's a lot. Okay. That's like what? 2 tablespoons? Jó, még Oh. én teszek rá. 3 tablespoons, maybe? Right? Körülbelül 2 tablespoon. About 2. És most. Okay, and watch and learn. Oh, with the water. Nem az egésszel. Egy picit leöntöztem Okay. sokat. Okay, so obviously not all the water. Só, hol a francba van a só? Most vettünk sót. Só ott van lent. There you go. Salt. If we forget how to speak Hungarian. It's salt. Okay, that's a teaspoon. Teaspoon. And is it a heaping teaspoon? There's about what, 13 small potatoes? 15 small? Körülbelül az, ja, vagy 13 volt. Okay, about 13 small potatoes. So back to 7. And you taste, which I will never do. Ugye most ez a krumpli, a krumpli a sót felszívja. Yes. Tessék meg. No, I'm not. No, Yeah. I'm not. No. Eszter! Jó. All right. Is that what else? Oh, wait, yes, we're cleaning up now. Okay. Anything else, Anya? Cooking wise? Ezt is le kell fényképezni, Oh, mert nem oh. szeretem, hogyha koszos a ízé. Okay. Are we done? Sort of? Mindjárt. Okay. Oh, this is important. Cover. I never know. Okay. Okay. Megnézzük, még 7-esen van. Okay. Megkavarom. Most neked kell megkóstolni. Ne, én nem kóstolom meg. Eszter! Milyen? Ó. Finom. Okay. Új, Eszter, mit csinálsz te? Hagyj nézem. Okay. Okay, sorry. Covered back up. Ízéletet kihúzom. Yes, go. And action. Vigyázz, ne forrod. Okay, how much, by the way? El- Okay, so it has to cover it. Elleplek. Hot boiling water. Okay. What is it? 4-esen. 4? Okay, 4. Okay. So. Tudod most mi lesz a probléma? A time. Mikor tettük fel? I know. Félkor? Mondjuk. 10:30? Ja, 10:30. Ja. Hát meg lehet nézni ezt el, amikor már puha ilyen, hát már nehogy megkóstol, mindig kóstolni kell. I know, I know. Közben takarítok.
nincsen ilyen izét. Van. Megkavarjuk. Már kezd puhulni. Látod? Picike vízzel megint felöntöm. Látod, már puhul. John, 15 perc volt, mi? Vagy, ja. Nézd, megint felöntöm. Elfőtte a vizet. Okay, you don't cover it completely. Nem teljesen izé. Néha oda teszek egy fakanalat, mint most fogom csinálni. Most már csak hagyom, hogy sűrűsödjön. Okay. Úgyhogy csak kétszer öntötted föl. Kétszer, mert jól megkavarom. De már kezd puhulni. És ha túl sok sót tettél be, akkor csak több vizet teszel, hogy izé. Hát a víz az, de a krumpli felszívja a sót. Felszívja mi. Hát, hogy még mindig kell bele só, de majd meglátjuk a végén. Eszter. Nem nézlek. Oké. Okay. Még majd só kell, de elő is veszem. Elszívtak majd. Kanállal csinálom, mert itt minden mérni kell. Hát jó, légy szíves. Oké, várjál. Good, half a teaspoon, but only if it needs it. No problem. Oké. Okay. Jó. Most már csak hagyjuk sűrűsödni. Azért szoktam vele néha egy kicsivel több hagymát tenni. Okay, so it's not covered completely. Okay, done? Még nincs done. Hát no, hogy ez a izé. Ja. Azon 8 perc múlva volt. Látod, már sűrűsödik, nézd meg. Ja. Szép? Ja. Már puha. A puha, ja. Ja. Ennek már szinte alig kell fő, majd mindjárt megkóstolom. Ez mi a franc? A Lily volt. Így magok? Így marok. Aha. Hülye kutya. Egy picike caraway seedot teszek még bele. Mit? Caraway seed. A little bit more caraway seed. Na, hol rakom már? Jaj, nem ma egész föntre. Oh my god. Muszáj volt Anya. Okay, caraway seed. Most a izé, várjál. Aha, oké, onnan. És kb. Mennyi? Hát ez egy olyan 2 pincs. 2 pinches? Okay. Ez hát ezek már nagyon puhák. Látod? Kész. Ez már készen van mindjárt. Még egyszer megkóstolom. Nem mutatom. Hadd kóstolom meg én is picikét. Neked másik. Fújjál rá. Nem vagyok, mint Izabella. Forró! Ja. Kóstolni mindig mondta. Oké. Jó, még ezt nyald ki.
Jó? Ja, Kell még vele valami szerinted? só. I don't know. Ez Nem? szerintem elég sós ilyen. Oké. Na, ha le tudnám tenni az ízet is a kamerába, hogy na így kell, hogy ilyen tésznek kell lenni. Oké. Kész. Elzárom, hogy mert ha Oké. neve, akkor már elfő. Oké, most már elzárjuk. Most 11:07. Elzártuk, Letapadom. és le kell tapadni. Igen. Nem, úgyis kihűl a... Úgyhogy egészen Ez olyan perfekt. 10:30-tól mostanáig föl. 10 Abban 10:30, akkor tettük föl. Hát olyan fél óra kell. Legalább több mint egy fél 40. óra. Olyan 40 perc. 40 perc. Oké.